A mérkőzés elején sormintáról, 6 lőtt gólról beszéltünk, de azt hiszem most ennek az egynek is örül. Jól gondolom? Igen, kerestük azt az egy gólt, ami a pontszerzésünkhöz kellett. Hát rosszul indítottuk a mérkőzést. Aztán az első fél időben volt egy 20-25 perc, amikor reménykedtem, hogy a labdabirtoklási fölényünk meghozza majd a helyzeteket, de aztán ugye lefutottak az ellenfél kontrái, ez egy picit elbizonytalanított, viszont a második fél idő úgy érzem, hogy tudtunk váltani, küzdöttünk, szerettünk volna jobbak lenni, és ez látszott is, ugye nyilván a kiállítás után meg kellett egy szerencse is, hogy ott utat találjunk a kapuba. És ugye arról is beszéltünk, hogy a végsőkig kell várni. Ez ma is így volt, miért ment nehezebben? Igen, valahogy nem voltak azok az összjátékok olyan gyorsak, amikkel meg tudtuk volna bontani az egyébként dinamikus és nagyon sokat futó Zalaegerszeget. Megnehezítették a dolgunkat, hogy a lehetőségeket ki tudjuk dolgozni. Talán, hogyha a labda tempója gyorsabb, akkor több lehetett volna, de így most be kellett érnünk az egy ponttal, megbecsüljük. Az emberelőnyös játékot hogyan látta? Ott akkor ugye sok volt még hátra ahhoz képest, hogy ugye egy emberrel többen játszottunk. Meg volt néha az a fajta nyugodtság vagy higgadtság, hogy mi egyszer körbejárhatjuk még egyszer, hogy megfelelő pozícióba tudjuk beadni a labdát, és végre létszámban is jók voltunk bent a tizatoson belül, úgyhogy azzal a részével elégedett lehetek.